A méhek a 0 fok körüli hőmérsékleten is képesek elhagyni a kaptárukat. Mézkóstolással egybekötött ismeretterjesztő előadást tartott Antal István az Öreghegyi Közösségi Házban. A méhészmester több mint 3 évtizede foglalkozik a létfontosságú rovarokkal. Fontosnak tartja, hogy tudását másoknak is átadja. Igazából a 21. században nagyon fontos kérdés az, hogy ezeket a beporzó rovarokat megismerjük, és az embereket közelebb hozzuk hozzájuk, mert az átlag embernek ez egy titokzatos világ, mert sok mindent nem tudnak az emberek róla, hát az, hogy mézet hoznak és hogy szúr, de egyebet aztán többet nem tudnak az emberek. Pedig a méhek nélkül nincs élet, ők és más beporzó fajok létfontosságúak az európai környezet és gazdaság számára is. Háziasításuk 6000 évvel ezelőtt kezdődött, azonban az elmúlt 2 évtizedben, finoman fogalmazva sem fordítottunk rájuk kellő figyelmet. Van egy szomorú tény, az utóbbi 20 évben a vadon élő beporzó rovarainknak 40%-a kipusztult. És ezek hiányoznak az ökoszisztémából, és mikor a városainkban arról beszélünk, hogy mélegelőket készítsünk, és méhecske hoteleket, akkor ezek nagyon-nagyon létjogosultságuk van nekik, és nagyon kell vele foglalkozni, hogy ezek a dolgok, ezek a közeljövőben, vagy hát a jövőnkben előtérbe helyeződjenek, és jótékony hatással legyenek az egész földre. Az élet fenntarthatósága érdekében pótolni kell ezeket a vadon élő beporzókat, ha arról van szó házi méhekkel, így Antal István a méhészek fontosságára is felhívta a figyelmet előadása során.